Üdvözlök mindenkinek, Saliven vagyok, és körülbelül 10 másodperccel az előző rész felvétele után már itt is vagyok a This is the Police 6. részével. Ha minden igaz, ha nem, akkor meg béna vagyok. És amire én bizonyos voltam mert ugye mindig tudni fogom, melyik sorozatnak hanyadik részére járok, ha majd YouTube channel lesz, azt elbuktam. Mindegy, és menjünk dolgozni. Na ugye ma lesz a kikérdezés is. Ugye a tüntetés izéről meg figyelni kell Samadira. Ez a munkám. Vagy hang, tehát hogy megzavarták a hang. Ez a munkám. Igen. Mik a érzéseim a nőkkel kapcsolatosak? Ugyanaz, mint a férfi. Jajaj. Jó. In my new role as corrupt official, I had to give up some of my favorite habits. I couldn't turn off my phone when my head ached. Couldn't sleep till noon on Saturday and let the rest of HQ take up the slack. No more days off to go fishing. But my weekly visit to the old colony club was more like tradition. One night a week, I absorbed cigar smoke, the vague smell of alcohol, the stench of urine, all mixed with toxic levels of old drunken belches. Same picture it was 30 years ago. Tradition's gotta be honored. And to stay faithful to the tradition, you've got to respect the standard rituals. When you're about to roll out of the club, you need to take a deep breath and count to 100. If your stomach doesn't do a backflip, you should be good to make it home. This time I only got up to 60. I was interrupted. Why? You look even better than you do on TV. There's nothing more impolite than approaching people in the alley at the old colony. This is the most private place in the city. All who enter here dirty their shoes with the most elite stream of vomit in Freeburg. This asphalt has been blessed by judges, lawyers, artists, businessmen, and all our politicians. Takes a lot of balls to crash the party. My head was a drunken haze, but I knew who he was. A cartoon gangster suit straight out of Dick Tracy. Fancy voice, fruit cologne, sassy strut. That's how the newspapers described Vikas Varga, rising star in Freeburg's criminal underworld. He appeared out of nowhere, and with the support of the local punks, Varga broke all the old rules of organized crime. He killed those who could not be killed, traded what could not be traded, and robbed those who could not be robbed. In just a single month, this man had gathered an incredible amount of power. He's been called everything from a clown to a madman to a criminal genius, and more often than not, he's called a low-class upstart short on ideas. But if Vargas was one of the old crime bosses, he'd have been cut into pieces and fed to the river. Look past this guy's arrogance and there's something about him. The city is still deciding what to do with him. Meanwhile, he's burning down the houses of old city mobsters. Not the best time to talk, Mr. Varga. Well, you know my name. I'm flattered, although not very surprised, to be honest. I might be a little short on manners. Like they say in your fair city, with the right manners, you can go anywhere. Well, I don't want to go anywhere. I want to stay right here. Even the criminal world needs manners, Mr. Varga. And one of them is this.
Don't interfere with a drunken cop who's trying to take a shit and puke at the same time. Oh, you exaggerate. But is Freeburg always so gentle with its officers? You've been a bit roughed up lately. I see you already know Freeburg quite well, Mr. Varga. Well, I love to learn and look around, but I do know that the inhabitants of this fair city should be friends, Jack. Maybe it's true I don't have the best manners. After all, it's only polite for friends to share their phone numbers. This city of yours moves so fast. I feel like I'm hooked on amphetamines all over again. You wake up in the morning full of ideas, and by nightfall, you've all had each other killed. So don't wait too long to call. I don't mind if you're drunk. It's all the more fun. I'll be stoned myself, most likely. Hell, I'm a little stoned right now. It's the only way to live in this place. Megadta valami I a like your city, telefonszámot. Jack. I'm here to stay. Megadta a telefonszámát, If és it azt weren't for mondta, the hogy itt phone number maradnak. written on my arm, I probably wouldn't have remembered the conversation in the morning. But there was no reason to worry. I'd be getting a reminder soon. Kezdenek itt bonyolódni azért a dolgok. Határozottan kezdenek. Menjünk miért mondok mindig munkába? Menjünk dolgozni. Igen, ez mi ez? My morning ritual was plagued by the smell of Vargas' fruity cologne. It was like the sharp citrus scent was chasing me around the house, as if Vickers was right there in my living room. When I finally realized the smell was coming from a big basket of oranges, it didn't put me any more at ease. I'd opened my door to lots of threatening mail, evidence of criminal wrongdoing, even a dead ferret or two. But fruit? Never. Hát te ki vagy? You the fruit guy? Excuse me? Was it you that brought the basket of oranges? Nah, it was here when I arrived. Fine. És te ki vagy? So who are you? Pontosan. Today, I'm your driver. Mi? And where are we driving? To work. That's it? Yeah, we have to make an important stop along the way. Yeah. Where? The ranch. What ranch? Hoppá. Just the ranch. Fine. Ez ugye Christopher G. Sand The morning seemed tanyájára visz surreal, minket. and I took in the magic. Why wreck it with meaningless chatter? As my tight-lipped chauffeur drove an hour through God knows where, I started to feel like I was in the middle of a bad dream, probably lying bloody and concussed in the alley behind the old Colony Club, my nose buried in a rotten orange peel. But no, this was no dream. The silence was real, the sound of the engine was real, the dust was real enough too. And there was the ranch over the horizon. It all seemed familiar. The Sand family's overbearing mansion has been the talk of the headlines for decades, but few have managed to get closer than a few miles. I guess I'm just lucky. Most ugye a maffia főnöknek a házában vagyunk. Hogy miért, azt nem tudom. Hogy itt akarok lenni, azt se tudom. I didn't know you took private meetings, Mr. Sand. Only if I expect good company. I'm surprised my company ranks at all. Today, yes. Today is a special day. So it seems. Annyira félek, hogy valamit a izével akar. A rendőrcsávóval, aki elvileg már lesz kitüntetve. Do you often go to the old Colony Club, Jack?
Every week. Meet any interesting people there? As a rule, no. Sometimes you make a date, right? Sometimes make new friends. Sometimes, I guess. But that's not why I go. And why? I consider it a hobby. A hobby. Do you know anything about my hobbies? Well, judging by the half-dozen animal skins I stepped on walking over here, it's not much of a reach to say you like hunting. Love it. Well, I say that now. It seemed so tedious when I was a child. Took ever so long. But now I'm older. I've developed a new talent. What talent is that? Patience. The will to wait for the right moment. Let's say you want a deer. You know, you deserve it. You've even decided what dishes its meat will go to and where you'll mount its horns. But to get that deer, you've got to wait. To sit in the bushes and Most stay jó nice and vadászatról quiet. beszélünk, hogy fontos a Professional türelem. hunters will tell you that the hunt is a rare craft. There are many rules. It's shrouded in mystery and ancient skill. Well, that's all complete nonsense. To get a deer, you just sit on the sidelines for a long enough time, pinpoint the moment when it's finally time to shoot. I learned the talent, Jack, but not like you, oh, Jack. You truly are the master. I don't understand. Oh, come on, Jack. I know about the 500,000. I know your plan. Kendrick told me everything. Needless to say, I'm impressed. While some people learn to hold their breath for minutes on end and not to rustle the leaves too loudly, why you decided to just become the foliage. You turned yourself into a bush, surrounded by deer who've been so fruitfully multiplying for decades. But all this time you've held your rifle at the ready. Forgive an old man his imagery, Jack. I've the heart of a poet, I confess. Look, I don't know what was said between you and Kendrick, but it sounds like you got it wrong. Oh, I think I understand everything just fine. And I think we understand each other quite well. Jack, in the coming war, we'll make excellent partners. What war? One war falls upon every generation. My grandfather drove out the Ambersons back when he was 27. My father destroyed that psychopath gangster, Maurice Bell, when he was a sprightly 30. At 69, I'd begun to think my war had passed me over. But my time has come at last. Tomorrow, Vicus Vargas declares war, and I'm obliged to answer. So, we're talking about Varga now. I don't know how he thinks. I don't even know whether he plans his actions or not. I can't divine his purpose. Hell, I don't even know where he comes from. He's a man not of our breed, wouldn't you say? But when he arrived here, I invited him in, told him we could work together. An official invitation penned in my own hand and written on some very expensive paper. And can you imagine his reply? A fruit basket. What sense can be made of such a message? Ugye most arról beszél, hogy ez a csávó, tehát a maffia vezér meghívta azt a csávót, a bűnözőt, akivel tegnap este találkoztuk a sikátorba. És... Yes, it means whatever you want it to. Precisely. I'm late for work, Mr. Sands. ja, You know, Jack, egy ilyen I could just gyümölcskosárra give you válaszolt. 500,000 right now, cash, whatever denominations you like. But I would never insult you so. If I went stalking my prey for so many years, I wouldn't want someone else to shoot it for me. I understand you, Jack. And I'll never ask you for anything that's contrary to your nature. Just think about our conversation. Think about it. And call me. Most el kell döntenünk, hogy kihez akarunk csatlakozni ebbe a idézőjeles háborúba. Vargashoz, vagy a Vargához, vagy a mafiához? Wow. Like I said, it's a whole new life, and I've had to give up some old habits. One of them, keeping away from things that don't concern me. Now I can't afford the luxury. This spotlight I'm under, concerns is all I got. Aha. Hát most ezt így komolyan?
Christopher Sand. Maffia. Tehát akkor már inkább... Akkor már inkább ő. Tell him it's Boyd. Jaj, Purdy, ne szórakozzál már! Romlott kaját evett a macskája. Úristen! És rosszul lett, úgyhogy szeretnél napot velük tölteni. Nem, és rád vigyázni kell, hol... Hello, hey, halló, hol vagy? Samadhi. Jöttél a Shift 4-be vagy. Perfect, veled minden oké, ugye? Labor Market. Ó, tudunk fölvenni, mert ugye jóvá hagyták. Charles Cecil 800-as Shift A. És 290-es Shift B. Mert ugye meghalt, ja. Mi van? Mi van? Igen. Holnap. De... Jó, te túl öreg vagy. William Taylor. Jó, téged felveszünk shifté. Mi az, hogy nem dolgozhat tovább a izének a... Hogy hívták, aki itt volt? Mert hogy vagy vizsgálat alatt van. Úristen! Oh! Hűha! Ebbe kiküldünk mindenkit. Azt mondták, hogy over 50 ment, tehát több mint 50 ember vett részt ebbe a verekedésbe, ami egyébként egy klubban van, úgyhogy ezzel nem viccelünk. Ezzel nem szórakozunk, hát... Kiküldtük amúgy a Pedigagont is, nem tudom micsoda. Meg hogy mitől lesz annyira jó, de kiküldtük. Két rendőr maradt az őrsön. Még kettőt? Cubakit is. Bakker, tegye, hogy... Hogy lehet visszaig... Ja nem, ő nincs itt. Azt hittem, hogy kiküldtem a izét. Bakker. Suburb. Hát most nem tudok is csinálni. Most erre ki kéne küldenem. Mert ugye két viszonylag fiatal csávók egymásra eresztették a kutyájukat, de most erre nem tudok kit küldeni. Ja, bakker. Nehogy meghajol nekem az egyik gyerek, mert akkor... És nem tudok rá kit küldeni. Jó, nem halt meg senki. Elmenekült, belefér. Oh. Jó. Mindenki kapott plusz 10-et. Jó. Bement egy templomba egy ember. Az az ember, aki fölhívta a rendőrséget, pár lövést hallott, majd a bemenő ember kijött. És leült imádkozni. Yancy, Lazzarini és Purdy. Gyilkosai kísérlet. Elvileg megmérgezte a fogász az embert, aki fölhívta a rendőrséget. Hát... Nem tudom. Nézzük. Homicide report. Elkapva, mindenki jól van, tökéletes. Mi? Loot, fine. Non-automatic.
Azt a mafiát szállít. Nem, hozzuk be az izére. Rendőrségre, szórakozzunk már. Gyilkosság kísérlet. Ezt mondtam, hogy normál fájdalomcsillapítót adott be neki. Téves riasztás történt. Ja, azt hittem, hogy hazajöttem. Úristen, mindegy. Mi? Christopher G. Sands Ice Arena. Yancy Purdy Lazzarini. Elvileg egy bomba gyanús cucc van a padon. És már ott van egy fekete táskában órák óta. Ne halljatok meg mind a hárman, léci. Az övön... Valami mozog. Várjuk meg a bomba izét. Igen? Jó, valami mozgott a táskában, megvártuk a tűzszerészeket és elkaptuk a támadót. Jó, az a lényeg, hogy senki nem halt meg. Igazából. És... And the day. 21 perce megy már az a felvétel, és úgyhogy... And the day. Checkpoint. 13. nap. Elkezdjünk még egy napot. De már csak a srác kitüntetésére akarom elkezdeni, hogy legyen meg. Roy. Nem. Hol vagy? Számad itt te vagy, az ugye? Adjunk neki egy kitüntetést, mert ilyen hős volt. Adjunk. Én azt mondom. És kezdjük a napot. És Számad itt én ma eldöntöttem, hogy nem fogom kiküldeni semmire. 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 Ő ma nem... Maffia háború. Maffia háború van. Te most rosszul érzem magam. Ja, hogy ez már kész is van. Gyilkosság kísérlet. Hoppá. Erre Bird, Robbins... Nem, és Taylor kimegy. Taylor. Jaj, most bőrs miatt megint rosszul érzem magam, viszont itt valami nem stimulál. Mert itt határozottan kevesebben vagytok, úgyhogy Grantet Shift B-be és Barcelonát Shift B-be átrakjuk. Jó. És kirúgom rajta. Mert túl öreg. És felveszek a helyére egy egyelőre senkit. Te mi vagy? Nem szeretnénk csatlakozni a partiba, ha nem probléma. Jó, muszáj lesz az... Vandal és... Scallon. Kimennek. Na jó, akkor ezt a napot befejezzük, és akkor lesz vége a videónak. Gyilkosság kísérlet. Elkapva. Jó. Hopp, egy nyomozás.
Hit and run. Tehát tudod, ez egy cserbenhagyásos gázolás lesz. Majd. Ja. Investigation has started. Mr. Paul. Tanú. Sötét színű autó. Hát nem is lassított le. Nagyszerű. Két ember volt. Igen, az egyiknek szakálla volt. Aha, jó. Na jó. Vandalt kiküldjük, hogy szóljon nekik, hogy azért ne szórakozzunk már. Nem tudunk még fölvenni senkit, nem tudunk fölvenni senkit. Majd fölveszünk máskor. Az igen? Rendelt egy diétás kólát és elkezdett lövöldözni. És azt üvöltötte a csaj, hogy utálom a túlsúlyos embereket. Hát erre kiküldünk mindenkit. Tehát, hogy erre kiküldünk mindenkit. Bakke. Annyira jó, hogy megmondtam, hogy Szamadit nem, ne hajj meg, légy színe. Na, légy szíves, ne hajj meg. Miért nem figyelek? Jó, elkapva. Jó. Oh. Mindenki túlélte sérülés és halál nélkül. Mondjuk halállal túlélni valamit az elég nehéz. Most utólag belgondolva ebben a mondatomba, de mindegy is. Pénzszállító rablása. És a kiraboltak, elállták. Mind a két jelöltben elállták egy pénzszállító útját, kilőtték a kerekeit, és most próbálják megszerezni a pénzt. De rossz, hogy már ősz van. És nézek ki az ablakon, és már 3-4-8-os sötét van. Tök gáz. Aha. Igen, 3 maszkos. Igen. 4. You are surrounded. Hoppá! Menjünk. Jó, elkaptuk őket. Fight. Jó, erre kiküldjük Barcelonát és Scanlont. Két hajléktalan ember verekszik egy szeméttelepen. Na. Ez egy more serious than we thought. Akkor erre küldjük ki még Robbins-t. Hát most... Tehát két hajléktalan ember verekedését nem le tudjuk szétválasztani őket, tehát... Nem is azt mondom, hogy kapjuk el őket, hozzuk be őket mindenki, de... hit and run. 3 new frames. Beszálltak, elütött... hogy 4 izé van. Jó, egyelőre így.
Hát ez nem sötészín autó, de igen. Ja, hogy hop the curb and kept them going. Jó. De... Hogy... Jó, mindegy. Mindegy is. Legyen vége ennek a napnak. És ennek a videó... Mi van? Hogy több pontja legyen. Mi van? Jó. Szóval legyen vége ennek a napnak. Az igen. A bűnözési ráta 37%-kal növekedett. Na mindegy. Ennyi lett volna ez a mai videó, így is 31 perces lesz, ami azért elég jó dolog. Ja. Bőrset sajnálom. De már lehet, hogy nem is ebben a részben halt meg. Nem is tudom már, mert most 3 részt vettem fel, mert nem csak 2 részt vettem fel most után, és összefolynak már itt teljesen a részek, hogy melyikben mi történt, mert főleg úgy, hogy ugye volt egy rész, ami a játék crashelés, a játék és a videó felvevő program crashelése miatt teljesen kárba veszett. Úgyhogy most kicsit össze vagyok zavarodva, de mindegy is. Köszönöm szépen a figyelmet, én Saliven voltam, ez volt a Személy Gaming. Ha tetszett a videó, nyugodtan nyomjatok rá egy lájkot, nagyon nagy örömet szereztek vele nekünk. Ha szeretnétek még több ilyet látni, akkor nézzétek körül a csatornán, és ha tetszenek a videók, amiket csinálunk, akkor nyomjatok rá az kattintsatok rá a feliratkozás gombra, ezzel még nagyobb örömet szereztek nekünk, és találkozunk a következő videóban. Addig is legyen szép napotok, sziasztok!